A keresztény egyházak legalapvetőbb ígéretére várakozás a tavasz és tél határán egy új időszakába lépett. Erről kérdezem Hasúlyó János plébánost. Valóban a keresztény közösség életében, az egyház életében egy új időszak kezdődött el, hiszen lezárult a farsangi időszak, és annak az elmúltával beköszöntött ez az új változási időszak, hamvazó szerdával, amikor is ettől a naptól kezdve 40 napon keresztül készül a keresztény hívő közösség testileg és lelkileg a húsvét méltó megemlékezésére, ünnepére. Ez a 40 nap kettő fontos elemet hordoz magában. Újra fölelevenítjük a keresztelésnek az időszakát, hogy a keresztény közösség tagja lettünk, és egy fontos ünnepre készülünk, illetve ebben a 40 napos készületben jobban odafigyelünk, buzgóban a Jóisten üzenetére, tanítására, amelyet az ő prófétáin és egyszülött fián Jézus Krisztuson keresztül küldött el számunkra. Ez a 40 nap nagyon jó alkalom arra, hogy oda helyezzük magunkat a Jóisten elé, és megnézzük, hogy mit is kell tennem, mit kell változtatni az életemen, hogy a megszokott eddig élettől egy új induljon el, egy olyan új élet, amely méltó arra, hogy a húsvétot méltó módon tudjam ünnepelni. A keresztény közösség útmutatást ad, fontos eleme ennek a készületnek, hogy a böjt, az irgalmasság és az imádság jelen legyen ebben a készületi időben. Mit is akar jelenteni ez az időszak? A böjt az önfegyelmezésnek, önmagunkban nézésnek az időszaka, amikor mindenben igyekszem megtalálni a középutat, és már ezzel is hozzájárulok ahhoz, hogy fel tudjak készülni az ünnepre. Mindenki életében vannak olyan megrözött dolgok, amelyek akadályoznak abban, hogy a húsvétra föl tudjon készülni. Ezt mindenkinek meg kell találnia, és ha törekszik rá, akkor meg is tudja ezt tenni, meg tudja valósítani. A másik ilyen fontos a keresztény közösség, amelyet ajánl, az irgalmasság cselekedetének a gyakorlása. Kettős elemet hordoz ugye magában. Az első, hogy adni. Itt olyan dolgokra kell gondolni, hogy vannak körülöttünk olyanok, akik segítségre szorulnak. És ezt látjuk, hogy segítségre szorul valaki, akkor ne legyünk elnézőek, hanem merjünk odaállni, merjünk segíteni rajta, úgy, ahogyan tőlünk telik. A másik fontos dolog, ugye a megbocsájtás. A nagyböjt idő nagyon jó alkalom arra, hogy gyakoroljam a megbocsájtásnak a lelkületét. Vannak sértések, vannak gyengeségek, hibák, amelyek érnek engem, és akitől kaptam, nem haragudhatok rá, hanem tudok megbocsájtani, hogy ott cseng a szívemben az Úr Jézus tanítása, hogy bocsássatok meg, és akkor nektek is megbocsájtanak. Vagy ahogyan az Úr imájában is mondjuk, bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És a harmadik ebben a készületi időben ugye az imádság. Több időt töltünk az imádsággal, és összekapcsolja a böjt és az irgalmasságnak a jó cselekedeteit, és ezt terjesszük, helyezzük a Jóisten elé, hogy
hát Uram, én ezt tudtam megtenni, ezt tudtam vállalni ebben a készületi időben, amely rendelkezésemre áll, hogy fel tudjak készülni az ünnepre, amely a keresztény közösségnek egy nagyon fontos eleme. Ebben a nagybőti időszakban a Szentírásból hallunk olyan útmutatásokat, amely a változásnak az időszakát segíti elő. Minden egyes vasárnapnak megvan a mondani valója, és hogyha figyelünk rá és törekszünk a hétköznapokban ezt életre váltani, akkor tudunk eredményt elérni. A nagybőti időszaknak a vége fele már előtérbe kerül a mi megváltunknak, Jézusnak a szenvedés története, az ő személye, és én is hozzá tudom tenni az én életemnek a szenvedését, hogy vele egyé tudok válni, és azzal a reménnyel teszem ezt meg, hogy részesülni fogok abban a dicsőségben, amelyet majd ő a szenvedése és halála után fog mutatni. A készületi időnek az utolsó hete a nagy hét, amikor már közelébe jutunk az ünnepnek. Vannak olyan napok, amelyek erre föl tudnak készíteni bennünket. Ilyen nap a nagy csütörtök, amikor is az Úr elfogyasztja az utolsó vacsorát a választottaival, vagyis tanítványaival, és látja lelki szemei előtt, hogy mi fog történni vele. És ő ezelől nem menekül el, hanem benne, ami fog történni, az mind a mennyei Atyának az akarata fog megvalósulni. Nagy csütörtökön elfogyasztja az utolsó vacsorát tanítványaival, egy olyan gesztust tesz, hogy nem hagyja el a benne hívőket, hanem állandóan mindig találkozni fognak vele. A kenyér és a bor színében, amikor arról megemlékeznek. A másik ilyen idő a nagypénteki esemény, amikor is már konkrétan Jézus szenvedés történetét fogjuk hallani, amikor a megváltás megtörténik, amikor ő szeretetből életét odaadja a keresztfán, megváltja a világot, megváltja az embert a bűntől, és a bűnnek a következményétől, a haláltól. Ebben az időszakban ugye az egyház mélyen átérzi azt, hogy hát mit is tett értünk, ami tanítunkon megváltunk, a második isteni személy. És illetve az ő halála és eltemetése után várakozva készülünk a húsvéti vigíliára, amikor is már azt fogjuk ünnepelni, hogy ő harmadnapra föltámad a halálból. Tehát amikor megvirat volna, akkor már ő nem volt a sírban. A mennyei Atya a Szentlélek közreműködésével föltámasztott őt a halálból, és ez azért tudott megtörténni, mert így lett teljes a keresztény tanításnak a hirdetése, hiszen ez a lényege annak, hogy az ember vallásos, hallgatja az Úr üzenetét, és ez az üzenet beteljesedik azáltal, hogy Jézus Krisztus föltámadta a halálból. Hirdeti, hogy nem a bűné, nem a halálé az utolsó szó, hanem az életé. És hogy ebben a készületi időben még a keresztény közösség nagyon jó figyelembe ajánlja, hogy végezzünk olyan ájtatosságokat, amely az ünnepre készít föl, és ilyen ájtatosság, hogy a keresztény hívő ember, vagy a közösségben, amelyben él, végig gondolja, végig imádkozza, elmélkedi Jézus életének az utolsó mozzanatait, hogy mi is történt vele. Ezt úgy nevezzük, hogy keresztút. És erről elmélkedünk. Aztán ajánlja még a keresztény közösség, hogy ki kell békülnünk a Jóistennel. Tehát
álljak oda a Jóisten elé az ő templomában, és nézem meg, hogy én hogyan is állok előtte. Mik azok, amit kérnem kell, hogy meg tudjak tenni mindent azért, hogy az ő gyermeke tudjak maradni, és kérem az ő bocsánatát az elkövetett bűnökért. És a másik fontos eleme ezzel kapcsolatos, hogy amikor ez megtörténik, hogy létrejött a kibékülés, akkor ő az egyszülött fiát nyújtja nekem táplálékul, a kenyér és a borszín alatt. Tehát merjek oda járulni az Úr asztalához, és köszönjem meg, hogy vállalta. Értem azt, hogy szenved, meghal, értem szeretetből, és föltámadta a halálból. Ezek azok a gondolatok nagybőti időszakban, amelyek segítenek bennünket abban, hogy méltó illő módon föl tudjunk készülni húsvét ünnepére.